Most itt ebben a videóban focizni most mivel nincs itt senki, ezért nem tudom, mit fogok csinálni a focilapámmal. Igen, ilyen szép állapotban van, nem tudom miért. Aki tudja, hogy miért. Na, vajon miért? Most meglátjuk, hogy egész nap ígértünk vele, fociztunk. Nem egész nap, de egy pár órát. Szóval. Csinálhatnánk amúgy egy timelapse-et, hogy én próbálgatnám megcsinálni a szivárványt. Tudjátok, ahol átrakja, hogy elvesz a maga feje felett, az ellenfél feje felett, ez így van cselezve, de ez túl hosszú lenne, és inkább nem fogom megcsinálni. Egyenlőre megvan a keyboard, ő pedig majd valami, mondom, hogy ő mit csináljon a telefonon, szerintem tartani fogja, csak, mert amilyen ügyes, biztos elejt. Legalábbis biztos elbasszol rajta valamit, és még kapararugás lesz. Még látok tőle a nap, itt állok a nappal szembe. Kicsit pok! Persze, hogy mondjuk ez a kapu. Mert ugye innestől idáig. És igen, azért nem a focipályán veszem fel azt a videót, hogy nem játszin, mert nincs kedvem kimenni a focipályára, mert ott nincs egy szemfa se, csak legalább van egy pártád. Ez komoly. Na jó, én ezt nem hiszem el. Üres kapura egy kis baba betalál, én meg bazd meg megpróbálok nem káromkodni. A két videóm lett megszakítva azért, lett feltöltésre lett megszakítva azért, mert káromkodok. Kikérem magamnak. Na, legalább gól. 2. Az mi volt? Kiszenvedtem. Hoppá! Csíkbor az nem sokára jön. Nagyjából olyan 21-2 perc múlva. Jön vissza. Ez szerintem kapu volt. Még fel lehetne venni egy timelapse-et, basszátok meg. Csak azért, mert van. Hát nem tudom miért. Próbálgattam tenni a szivárványt, akkor ez egy jó néhány órát igénybe vehet. És mivel csak 5-6-ig vagyunk kint, 6-ig vagyunk kiengedve, és már 4 óra 9, úgy már szar. Balláb! Tudjátok, így ballábom. Hashtag gól. Na de jó, mehetek be. Megvan. Ezt vigyétek, hogy egyszer szebb volt. Azt hiszem, hogy sikerül az a szivárványt megcsinálni. Én nem tudom, mi leszek. Szerintem ennyi lenne az egész videó. Nem tudom, mit kell még csinálni. Ollózni is megpróbálhatnék, de túl nagy falat. Nekem valaki még némi viszont cserezni sem tud. Ne legyen aztán akkor. Nem tudom.
legyen az, gyermekeim, hogy én kirakom oda a kamerát, és a telefont, úgy valahol, ahol megáll. Szóval olyan helyre kéne rakni a telefont, ahol megáll. Aztán megpróbálgatok. Az a jobb az meg, hogy a játszóteret pont a főút mellé lett építetve, szóval szórja a motorhangokért, meg a kocsi zajaiért. És ha minden igaz, akkor nem csak a pöcsömet, hanem engem is látni fogtok, hát próbáljuk meg, hogy elsőre sikerül, mert ha sikerül, nem tudom, én akkor nem tudom észre. Akkor videóban fingok. Nem, hogy nem lesz szak, hogy videóban fingok, de... Na. Ott. Felkészültem mindenre. Gondolom, hogy leégessem magamat. 14 feliratkozóm előtt, vagy 1000 akárhány megint active előtt. Mindegy, megtekintésére bármit. 3, 2. Elnézést, ezt a ujjat össze. Ennél balfaszom nem lehetek. Most látná egy olyan embert, aki Neymar, vagy Vinicius, biztos sírna a röhögéstől. Na de jó. És szerintem megpróbálom olyan 20-szor legalább. Szóval hosszú lesz a videó, akkor ha a videó hosszú, akkor elnézést, de na. Én megpróbáltam kétszer, most van a harmadik, meg a negyedik. Mivel 3 a magyar igazság, plusz 1 a ráadás. Hát ez bárhogyan is sikerült, de aki hátulról akart elvenni a labdát, az legalább kicsit. Hello! Aha. Na, legalább ki ez koppány. Hazament, bár mindjárt jön. Még jön neki? Nem tudom, szerintem engem. Miért ment haza? Hozzátok? Fingom sincs. Na, legalább nem egyedül vagyok itt. Próbáljuk beírni. Jöttem, aztán egykor, nem volt kint senki a büdös szar. Nézd, csak árulkodások jönnek, ezt nem kiszuk. Te most jöttél ki nemrég? Hát nem rég. Köszönöm szerencsét neked és nékem, de... Aztán 18-ból... 3-szor sikerült. 3-szor, bassz meg. Tudod, hogy ma már jönnek még ki? Lehet, hogy jönnek ki. Danika az biztos jöhet. Mivel még 4 óra van és még tűz van a 1500-zal, még elmenünk neki csak 6-kor. Nem 6-kor megyünk, de... Azt mondjuk, hogyha annyira sikerül, szóval, ha annyira sikerül, akkor még meccsben is megpróbálhatjuk, hogy futok közben, így ilyesmi. Hát nézzük meg bárhogy is nézzük. Ahogy nézzük, sikerült! Hátrébb megyek, hogy lássátok, hogy megpróbálom elkapni a labdát. Azért nem is ilyen távolra. Valami ilyesmi. Lehet, láttok, lehet, nem?
most járunk nagyjából a 8-nál. Nem számoltam rosszul. Én számoltam. Repülni nagyjából 8-nál és egyszer nem jött össze. Videón kívül meg sikerült. Higgyétek el nekem, sikerült. Megpróbálom sorokkal. Hát úgy összejön. Áú! Megbőjtem magamat. Én rugom magamat labdába. Megint. Csak aztán így nem szárjak. No, nyomjatok be, nem tudok inni. Na, 2 számot a segélybe, egyszer faszomba. És eljutottok a 11-ig. Hát nekem tényleg nem fog összejönni nekem. Pont nekem nem fog összejönni. Videón kívül meg higgyétek el, nekem összejött. Na, hogy mi a baj? Azt nem tudom, hogy mi a baj. És most megnézem, hogy abból 20-ból 3 nap legalább sikerülnie kell. Különben balfaszom. Hát átment a vállam felett, azt nagyjából bokornél. Aztán társadalom, hogy tudom, eddig itt körül lehet. Szóval nekem tökéletes lehet ellene. Ha sikerül. Azt ki tudja, lehet, hogy később akkora lesz, mint 2 méter. Aztán meg még kurva felett. Most miért rúgom el? Na. Előre jutunk. Azt lábujjam már belerúgtam a labdába. Azon a fájossal. Ezt kamerán kívül csinálom, úgyhogy 85-4, akkor az elnézést. De ez, ahogy látom, sikerült. Így. Szóval 14-nél járunk. És ha 5-6. Még 15-öt. Hogy csinálják meg azok az emberek, akik ezt csinálták? Hát ez futás közben kell. Mikor is. Hát ezekre utolsóan megjegyzem, szerintem nem kéne előre gyűjteni a seggemet, ezt akkor talán még sikerül, aztán meg össze is jöhet. Jó, plusz 1. 21. próba. A 22 lesz, hogy csak hogy pályás legyen. Borítom egy pofába. Jó, ez tényleg az utolsó. És véletlen sem kerekszem. Hoppá! Készül felvittem ki, de ha most sikerül, akkor like and subscribe. Nem sikerül. És le kell nyomni a labdát. Hát ez nem jött vissza. 22-ször próbáltam meg, de már volt 24 is. Az biztos, lekönyököltem a labdát. Szóval 15 percig próbáltam. Ez kurva sok.
egy szemlélek is elmegy, aki itt van velem. Na mindegy. Akkor szeretnék egyedül. Szeretnék egyedül. De jó, 8 perc, azt jön vissza Csíbor. Na jó. Danika is ki. Ki? Csak. Danika vagy Laci? És öcsi? Ennek nincs akkor a biciklije. Pillanat csak most. Gondolkozok, ki az Isten az? Mert a Bati. Nem. Hosszú haja van. Nem tudom, mondok bazd meg egy jellemzőt. Nem hallom a hangját. Ez akkor Danika sem lehet, mert az úgy vonítkozik, mint a jóisten. Szóval... Nem tudom. Azt nem tudja. Remélem nem Danika, mert akkor... Bazd meg. Mert akkor... Akkor... Hát akkor megmondom, mi lesz nektek. Lukomból jön ki egy újabb botocska. Botocska, ami elől is van. Azt fog megtörténni szerintem, ha ez Danika. Imádkozzatok gyermekeim, 17 perc mint a videó, hát de jó. Hát azért pár percen menjünk. Ezt fogadok, pontosan akkor fog sikerülni, amikor én itt éppen kezemben van a kamera. Ide a bököt rá, gyermekeim, ide a bököt! Ide a bököt, akkor fogadni merek egy nem tudom mibe. Ahány emberke komment, ha így sikerül, akkor ahány emberke kommentel, annyi csatornára kell feliratkoznom. Mert a emberke csatornájára, ha van. Hoppá! Jó, nem jött össze. Na jó van, hát én hogy lehetek ilyen béna könyörgöm? Gyermekeim, hát béna vagyok, jó Isten. És én így akarok izébe menni, focitáborba. Hát az akkor nagyon merész leszek. Igen, a kezemben a telefonnal a kezemben kell próbálkassak. Hát, hogyha elejtem, azt ráesik a labda. Elejtem a telefont, betörik a vagy majdnem kettétörik a telefon, jön a labda, azt még ráesik egy lapáttal. Az már valami. Hoppá! Ó, így állítottam még a labdát. Oh my god! Na jó van, akkor kerek legyen még 8-szor. Megpróbálhatom. Azt meglátjuk, hogy sikerül-e. Hát igen, ez pluszán ezt az arcomat mutatni. Csak azért, mert másképp fogunk kerülni. Még az útközben valahol oda lerakom, hogy lássátok a lábam, hogy mi a baj van. Na mindegy. Hoppá! Nem már. Lepantintottam a labdát. De jó. Ezt nem kéne egy óráig szerencsétlenket egy óráig videózni. A nem tudom miről. Na jó van, hát mi ez már? Nem lehetek ilyen béna. Második. 3 magyar igazság plusz egy ráadás. Csak azért csinálom, hogy le legyen videózva, hogy igen, tényleg megcsináltam a szivárványt. Csak egyszer. Életemben nagyjából 5-djére, de na. Na. Úgy kéne, hogy nem is könyöklöm le a labdát,
Nem is nyújtom ki a seggemet, hogy leüssem vele a labdát. Nem menne olyan hátra, hát. És így ez pár órás a videó. Hát de jó. Hol van? Hát. Negyedik. Igen, kettesével számolom az izéket. Remélem nem baj. Vagy ez Golden olyan pici esély, mint hogyha egy... Nem tudom mi. Pont a Fradi nyerné meg a izét. Champions, a bajnokok ligája kupáját, bazd meg. Három, kettő, egy. De, no, hát ez nem lehet igaz. Nem tudom, csak az ötödik. Összejön a hatodik. Azt kell, hogy előre essek, komolyan. A hatodik próbán volt, szóval már 28 van. De szép kocsi volt az ott. Sosem mindennek kell pályára. Jó, hogy mindegyik a. Jó, az a gyerek nem erre jön. Mindig jön. Azt esetleg. Jobbot olyan biciklével küldtem haza. Mindegy. Szóval. Ez nem lehet igaz. Mivel meg volt a forma. Majdnem, hogy bőven. Gyermekény, ez nem jött össze. Gyermekény, megmutatom 2 percre most. Szóval remélem elhiszitek, hogy videón kívül sikerül. Nem tudom. Nem tudom. Azért van, esküszöm, hogy videózok, azért nem jön össze, akkor nem tudom. Nem tudom. Hát akkor ez így bukta. És nem lett timelapse belőle. Úgy gondoltam, hogy timelapse-elhetném le, ahogy próbálgatnék valamit összeművészkedni. Csak hogy az aksi az nem végtelen, 24. Nézzétek ki jött. Csibor. Csibor! Te mit az Isten keresel itt? Ja, hát igen, mert megígérte. 29 van, de jó van. Hú, a lábam elzsibbadt, elfáradt. Senki sem volt kint. Koppány volt kint, csak elment. Kivel Lackóval? Mit tudom én? Ott nem itt volt kint Laci. És itt Lacint ki se jött. Találkoztam velük. Melyik Lacival? Hát, Botos? Botossal, igen. Szintén még iszok, aztán nem tudom mi lesz. Aztán a faszom tudja mi lesz. Már lehet, hogy lesz egy félórás videó, majd ez lesz a félórás videó. Egy kicsit lehet, hogy kivándorolnak addigra gyermekik. 24. 24 perces lesz a videó. Hello! Hát percet voltam ott. Tudtam én! Meg csibe, meg kéne fogni. Hogy ott is vannak. Akkor nem fogjuk meg. Meg jön a anyjuk, azt lecsípje a farkamat. Onnan lehet tudni, hogy már csak fiú voltam. De ki tudja, lehet, hogy Csiborral megkunyaráltatom, hogy megfogja szépen a kamerát, én meg így próbálom
megpróbálhatom. Csak akkor ne az legyen, hogy nem szar a minőség, mert nem odafigyelt. Elnézést. Szóval én ezt ide lerakom. Csiba, gyere ide! Szépen! Eltemegyek a lobdáért. Addig ezt fogd meg szépen. De ne! Úgy. A kamerát ne tessék eltakarni. Hát ha így kikerül, fölteszek a magamat. Nagyon magasan fog. Hátrébb. Na, megyek. Ott állj még! Ott állj még! Jó látszód. Így sikerül. Ja, én nem tudom, mit csinálok magammal. Erről beszéltem, gyermekeim. Erről. Kicsit nagy a labda. Úristen, Tibor, hát... Ez mennek YouTube-ra. Tudom, nem szerencsétlenkedtél volna. Majd ide leülök. És hagyjál békén a amba. De azért úgy utolsó kérésre megkérhetlek. Mi? Fogd már meg a kamerát, amíg én próbálok valamit művészkedni, de ha lehetséges, akkor ne ejtsd el. És fogd azt a kamerát. Fogom a telefont. Gyere a padhoz. Mert máshol nem látsz. Szóval. Cucc. Szerintem én megpróbálom 2-szer vagy 4-szer. Jó? Majd fel tudom. Aztán szerintem feladom, mert nem tudom. Au! Mi nem jó? Egyszer is sikerült, a kerítésen kívül. Ott sikerült, de ha itt belül is sikerül, én... Ja, tudom már, hogy volt. Na, visszajöttek. Hello! Na, csak csinálj azt a kibaszott őket, ne itt alszok el. Én mindig. Egy pillanat, még egy utoljára, aztán... Még. Ó, sikerült! Mi? Sikerült! Még. FIFA Mobile. Sikerült! Gyermekeim! A titka, fel kell szökkenni hozzá. Hoppá lesz velem, megkaptam. Biztos, hogy nem fogok focizni, ha hülye vagy. Na, Tényleg telefonozni azt ki? melyiken Nem, nem is akarok focizni. Akkor, szevasztok, gyermekeim!